Sziasztok srácok, és mondjuk a mai videóban az unokatestvéremmel hardcore Minecraftozni fogunk. Ez hardcore lesz. Igen, ez hardcore, szóval vigyázzunk kell. Az itt nagyon. Azt ajánlom, hogy ne menjünk le a bányába vasszát nélkül még. Hát az lehet, mert ez ugye hardcore. Hát igen. Azt hiszem olyan, hogy a vasszát, mint hogyha 49 HP-d lenne. Mi a falat? De ott mi van? Nem 49-szerűt, hanem 40... Na jó, tegyük fel például, hogy 24 és fél szíved lenne úgy. Aha, értem. Olyasmi. 1 HP, ez egy fél szív. Úgy megvárna. Na te hol vagy? Azt Ja, látlak. Sietni kell, mert mindjárt este láték. Hol vagy? Várjál, látlak, hogy ez XP szinten látlak. Szerintem csináljunk egy nagyon jó Szerintem majd csináljunk egy nagyon jó kinéző bázist. De nem mondod. Az egyik hardcore világomban már van egy nagyon jó bázis. Lehet csak nagyon pixeles a képernyőn, de azt beállítom meg. Ugye azt rosszul látom, hogy estenedik. Igen, ezt csináljuk. Ezt meg miért ástad ki? Szerintem én tudom. Most megnyugtatom neki, hogy hardcore-ban vagyunk. De este lesz. Mi? Este lesz. Attól még. Ki vagyok szerezni egyet, hogy volt sok próbálni. Jó, én is kimegyek, de ne halljunk meg. Hát, az igaz, jó. Ha itt van az. De itt tudod, mi van még? Zombi. Creeper. A legidegesítőbb az hardcore-ban az a skeleton. Nagyon idegesítő. Valószínűleg itt sok részen nem itt van. Miért szedjek részlet, hogy majd legyen a részlet? Oké. Jó. Csak nem vegyen észre. Jó, magam megöltem a creepert. Szerek sok rezet. Azt mekkora bány. Hadd szerem ki a vasacskámat, és ha itt látok, itt egy rohadt nagy bánya, amiben belebányáztam. Aha. Ne szedd már ki. De nekem is kell. Majd jövök. Jó, annyi elég lesz. Egy kicsit. Jó lesz ez. Jó. Hát a
vasacskát. Hol? Állj meg! Lerakod a szeneket? Mit? Lerakod a szenetembe? Nem. Most van. Ellopod a cuccomat, megöllek. Külső. Mit tudom, mit meleg? Amúgy tudod, hogy egy vas sisak ugyanannyit véd mint egy rézsisak. Semmi. A bőrszetnél nem jobb. De jobb. Azért. De jobb. Mi? Részette skeleton, mi a szar? Van. Nem beszélj macskodával. Osztom, mindjárt bányát találtam, te ezért fekete lyuk osztom. Jó, de itt biztos, hogy lesz gyémánt is. Azt mondja, hogy a pionóját egyszer, ameddig halmakat tanács, ugye? Még nem hagytam. Most? Ne! Mi az? Ha jól nem. Ez komoly? Mi? Ezt jól láttam? Igen, jól láttam, akartam, igen. Istenem! Hát igen, Isten. Igazából nem mentem a messze, szóval tudom, hogy csak szedtem ki a szenet, alapból 4 HP volt erre, odaugrik rám egy kis zombi, aztán jön egy mozgótkán, és aztán ugye ledobál, azt meghalok. Nincsen pajzsom. Elkezdi. Tudom, hol vannak a cuccaim, amikor ez hardcore. Neked az... Újraéltetek? Nem lehet újraélni. Hát akkor most mit csináljak te? Újra lehet élni, csak csalva. De repüljek hozzád szellemként? Felülem. Itt nem látod a fejemet, amíg nem látod a fejemet, itt vagyok mögötted. És hátra. Valami ott volt. Látsz? Valami ott volt egy kicsit időre. Gyere mögöttem. Úr, itt vagyok előtted. Hello. Nem látlak. A fejemet. Mi a? Mire mentem a kamerádba, mi a szó? Rád balklikát, az benne vagyok a kamerádban. Akkor most mit szedtem ki? Üvet. Hát nem. Most úszom. Igen. Kapszítével van a kezedben. Vasságnál. Kan. Szegényben. Amúgy meg fog találni a cuccémet, a kicsit még már. Ott egy full részszentes skeleton. Én is most mondtam. Ugye nem támadsz rám? Azért. Én. Rátámadja? Nem, de rám se tudsz. Tudom, most hogy nem vettem észre ezt a szaros bányát mindig. Itt a bányám, amit én találtam, itt a osztom, mi a... Kezdjén ezt egyelőre kihagyom. Visszamentem visszamegyek a cuccaimhoz. Hát megnézd, de nem lesznek ott, szerintem. Itt vannak még a cuccaim, csak ugye nem tudom őket felszedni. De mit látnak szemeim nekem? Csak nem egy falut. Mi? Találtam egy falut. Hát ja, azért nekem nem zaklett mindegy. Amiben van kaja. És folyt, én már remeltem szellemként, de találtam diát, és ugye nem tudom vissza, mert nem érhettem újra. Jó.
Én most, hogy mit csináljak tőle, rak, és én nem kiislétek, és mi a fasz, még vonalban. Ha akarjátok, hogy újraélegjen, akkor azt kommentben írjátok rá. Hát jó, de az meg lesz. Nekem is van fent a szobában. Ennyire kicsi falu. Mire feltudtam, nem hagyjuk. Másik világokban régebben itt laktam. Ouch. Még lesz a szükség. Ne? Amiben most vagyok. Ja, miért? Úgy egyszik. Nem tudom, old meg. És újra éreztettél. Tessék. Hát akkor egy ideig nem fogsz Vissza nem tudom, komolyan jönni. Hogyha ugyebár Felvételni. a nem létező nézők, akik most lesznek, azok nem azt szavazzák meg, hogy nem. Na mindegy, szálljunk már ki. Na mindegy, ennyi lesz a videó. Sziasztok!